Sziasztok, én Levi vagyok, és ebben a videóban reakció videót fogunk csinálni. Tehát, hogy erre a hülye kaszás Erzsére. És itt van velünk Marcell és Benike is. Ja. Na akkor lássuk. Hát szerintem ez az alak, ez biztos, hogy nem fogyókúrázik, és drogozik. Szerintem pont kiírja, hogy drogozik, szóval. Drogozik szegi. Hát de látszik az arcán is, hogy drogos. Szerintem ő ezt nem szégyeli meg. Hát, na folytassuk ezt a pszichopata nézős videót. Nézzétek azt a fejet! Nézzétek azt a fejet! És nézzétek az... Hát... És nézzétek azt az erőltetett mosolyt ott a kettőjük. Na, folytassuk tovább. Várjunk! Ugye most nem fog elkezdeni simítózva énekelni. Na, mindegy, de azok a izék ott, azok még mindig nézek és röhögnek. Na, egy kicsit, bocs, hogy én beleszólok volt, csak szerintem nem tud ezt táncolni. Ennél jobbat is kitaláltak volna, nem mintha én jobbat tudnék csinálni, de ez a mosoly, ez a hülye fej. Na mindegy, nézzük is tovább. Ja, ez a te filozófiád, a röhögés és hülyéskedés, meg a drogozás. Nézd meg azt az arcot, úgy néz ki, mint Claudia tanárnő, csak dagadva. Erzsi. Na, csak annyit, hogy ez a hülye fej, ez volt. Na, sziasztok, én Levi voltam. Sziasztok!